Na szóval. Ö, ö, már is robban fel a PS. Nem tesó. Szóval az történt, hogy brutálisan becrashelt a PS, összedőlt az egész, újra kellett indítani, fel kellett robbantani. Nem tudom, hogy mi volt ez, de az anyag, hogy becrashelt, és most már itt vagyok. Szóval, ja. Hát ez érdekes volt. Az biztos. Hát jó. Ja. Mi az a farkas ott a bal oldalon? Most veszem észre. Bal oldalról a második, a csaj után. És mi ez? Mi történt a Warzone-nal? Mi ez? És nagyon bevágol a fegyverem, nem hiszem el. Az a kérdésem, hogy ez csak nekem van, vagy másnak is. Mert hogyha csak nekem van ez a bug, akkor ezt nem tudom mi, valószínűleg az én hibám. Viszont, hogyha másnak is. Akkor meg ez az üzenetem, hogy javítsák meg, de rohadt gyorsan, mert marha ideges vagyok. De megint alapoperátorok. Jó, az a magyar operátor, nem az, de... Másik végén. Na, de legalább most elegen vagyunk. Senki nem hiányzik. 4-en. Tökéletes. És most még nincs itt egy chest sem. Daszarat! It's me! És olyan dolgokhoz kapok, amikről életemben nem hallottam. Ajaj. Tesó, szóval ki akart végezni, csak béna és nem.
Ne. A büdös! Nem, tehát hogy... Meg tudod ölni a csávókám egy embert. Emiatt ő most nagyon vissza volt magára, és emiatt megtámadott egy pisztolyos embert, aki most szállt, de... Durva. Félek a csávó. De esküszöm, nagyon durva a csávó. Hagyjál már. És ezt a csávót hogy nem ölték meg a csapattársaim? Ha ő is fölről jött. Jó, de próbálkozik. Mert 2 Claymore, az aztán marha jó. Jobb, mint a sem. De hogy? Ó, meghaltam. Nem, tehát hogy... Hát... mondom, hogy ez a csapat se lesz jó. Mondom. Nem tudok a second chance-en mit earnölni. Na, hova száll az a... Ajjaj. Itt van a kezemben. Nice. Nincs bevágó. Baszd meg. Nem bírom kontrollálni ezt a fegyvert. Van itt valaki alatt. A hülye sötét skinet, de miért mondok skint operátoroddal? Komolyan. W, tesó, most olvasom el. Köszönjük, bárki is volt az. Na. Amiben bízok. Az. Hogy ott egy ember is megfoghat. Miért nem lő a fegyverem? Miért nem lő a fegyver? Egy pisztollyal sokra mentem volna, ha lő, akkor is. De mindegy.
volna az ötletem, hogy amit kinyitottam loadoutot, azt megszerezni, de megöltek. Úgyhogy új terv. Hát most mit csinálja? Basszus, és beesek! És beesek! Nem már! Alapból csak el akartam futni. Basszus! Meg fogunk halni. Most kell venni egy loadoutot. Mert fire sale van. Csak nem tudom hol. Ah, az olyan lehet. De... Ez ellen én... No. Nem tudok úgy leszállni, hogy nem gangbangelnének. Most komolyan. Mert más helyen meg abban bizony, hogy a csapattársaim segítenének, de nem. Most ki fognak snipe-olni. Itt van a lootom. Tesó, megmaradt. Jó, mennyit hát én? Tesó, nem rossz, nem rossz. Nem, inkább az. Ki a töltény? Hoppá, meg a tetőre. Túl veszélyes le van. Jó, ott van egy kis töltény. Csak nem esok gébe kéne. Ott van egy iző. Ja. El kéne menni azért a... semmi. PlayStation-t kell mondani. Semmi. Basszus! Miért esek le magamtól folyamatosan? Talán nem. Jó, nice. Ajjaj, undead. Na most vagy undead. Főleg úgy, hogy nincs shieldem. És itt kell lépni. Come on. Nice. Ne. Húzás fel. Miért toltok? Jó, so shield kéne. Itt egy buy station. Hol van ez? Ez összes. És hol az a buy station? Basz meg, ez komoly. Mit kéne?
Mennyi pénzem van? Jó, veszek még armort. Nem lesz. Itt. Hát. És húzás. Olyan. Basszus, el kell veszem. Kicsit a maszkondom. Ajjaj, ez nem. És nagyon rossz helyen vagyunk. Ja nem! Pont jó helyen vagyunk. Mert ide fog visszajönni a kör. De soha én ezt szóltad. Hogy ezt védem. Aha, under. Mi a franc ez az aim? Jó, meghaltam. GG. És vesztettünk valószínűleg. De Istenem, kipíkelek úgy egy másod... Aha. Meghaltunk. Na, jó, tesó, ez így lehetetlen. Jó van, hát most... Azt a csávot is basszus fejbe daráltam, hogy nem halt meg. Vagy nokkolódott le. Meg kell volna menni az ablakon. Basszus. Ezek a halál után jövő ötletek a legidegesítőbbek. Oj. Basszus. Pedig már elhittem, hogy ezt meg lehet nyerni. Ah. Hát jó, az egy nehéz játék, így van ez. Na, ezt garantálom. Hát, hogyha ilyen leszek a gamebe is, akkor nem nyerjük meg. Jó van, alapskin. Jó, szuper. Jó, és megvan. Jó, nem rossz. Van egy alapoperátorosunk. Ez nem baj. Jézusom. Mi ez? De miért? Miért ezek vannak a földön?
lőttél? Azt hittem ez a shotgun csak mobile-ba van. Mert Call of Duty mobile-ba. Na végre egy legendary. Are you serious right now, my brother? So actually nem szállt ide senki, és most van ilyen rossz loot mindenhol? Loot. És ez mi? Ez egy pisztoly! Mi ez? És... Oj, ez mi? Jaj. Nem akarok... És... Mi kell ide egy legendary LMG? Nem tudom mi a tököm ez. Amit eldobtam, de... Na basszus, hogy olyan egy shotgun és itt na... Édeset. Ez marha jó. Mondjuk... És elég messze el a... Hé, hé, hé. Mellé lőtt. Az meg. De szar vagyok. Basszus, hogy misszeltem el. De ez el tud találni embereket? Mondjuk ez egy érdekes kérdés Warzone-ban, de mondjuk kételkedek. Basszus, már pont lőttem volna. He's got a little kick. Aj! Tesó, ez a csávó engem megőri. Ujjjjjjj, ez nem jó. Ez egy jó fegyver. Mi a neve? MTZ... Ja, ez egy... Tesó. Tesó, ez actually egy óbazó. Jó! I'm getting... better. I'm cracked. Gyorsan tölts. Tölts már! Ja, ezek fosmérek. Maradok ezzel a lódával. Ez kútid lótál. WLMG. Azt mondta, hogy lejön az egyik. Most van valami az egyik. Ez miatt arra? Give me that shit. What is he doing? Give me back this shit. Okay, run.
Oh fuck, this one. Oh shit. I'm gonna die. Nice. I'm gonna go up. Gyere, gyere. Otto! No. Nem hiszem el. Menj már! De! Mert nem tudsz... Nem tud felugrani. Nem tud felugrani. Nem tud felugrani egy lítrára. Tesó, és most ott hagyom azt a jó lootot. És még meg is ölnek. Mert azt hittem, hogy a tetőn. Na, watch this. Aha. Jaj, véletlenül kicsúsztam. Azt hittem, hogy a tetőn vannak a csapattársaim, nem biztos alatta. Istenem, elvesztettem azt a csodaszép lootot. Nyolnám körbe. Na, mi? Még komolyan az nagyon jó volt. MTZ 756, meg az a EMG, nem tudom mi volt, az nem használtam annyi. Nem tudom honnan szerezni a lootot. Ötletem nincs. Ez... Na jó, ez aimbot. Hadd nézzem. És azt megkérdezhetném, hogy ez a fegyver mennyit sebez? 700 000-et? De most komolyan. Az én bundle-el vásárolt fegyvereim meg 2. Na jó, headshot 3. Tehát hogy most komolyan. No joke. Ne vicceljetek már. És az... Hogy? Az is le fog lőni ott, aki lő. És semmi esélyem. Jó, persze kapom ezt a strikert. Engedjed már! Jó van, küldjetek még egy nyúkot is a seggemre, már csak az hiányzik. És akkor tökéletes lesz a kép. Nikita! Oh! Jó! MTZ 752. Szeretem. Meg kéne húzni innen. De hogy? Értem! Mit csinálja? Sajnálom. És ez nagyon nem jó. Es a sajt. Csapattársam olyan még. Szeretlek! Úristen, de messze vannak. És hogy jussak el oda? Oh, nice. Nice lesebzés. Ez mindig jól jön. Ajaj. Nem húzni kéne, te sok. Ajaj. Na most, kerekvalást. Ajaj, látod? Látod? Nincs shieldem. Jó van! Csókolnálak meg. Ott kempelsz.
Most olvastam a királyt, nice. Nem tudom, hogy mikor küldte. Spectateljék, vagy kilépjek? Ez a kérdés, válasszatok. Igen, tudom. Na, spectateljék, vagy kilépjek? I don't know. Hányan élnek még? Még van 4 squad, 13-an élnek. Még ennek gyorsan Ja, ezt mondom, már csak 3 squad. Jó. Megnézem, mit kukkolnak a csapattársaim. Mondjuk ennek a csávónak... ennek megvan az LMG, szerintem a legendary. Lehet tőlem lopta. Aztán ez a csávó, ez megdöglik, ez 100%, nincs shieldje. Viszont, ha jól láttam, valami legendary fegyvere van. De azt itt legendary. Jó, megdöglött a másik csapattal. Jó, ezek meg lehet? Talán. Ennek a csávónak jók a fegyverei, a kék csávónak jók a fegyverei. A tűzőben nem bízok, szerintem ő meg fog halni. És zöld striker. Most hogy ez a csávóval mi lesz. Jó, mondjuk most már csak 2 team van. Mi, meg egy másik. Ez mi volt? Mi a franc? Visszavett a csávó! Ez visszavett! És most hogy szálljak le, úgyhogy... Várj, nincsenek a tetőn? Soha nincsenek a tetőn? De, a tetőn vannak. Basszus! Ezért vásárolt vissza! Jó, hát most ez így nehéz volt. Szar fegyverem volt. Na mindegy. Sebeztem vele. Jó! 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 W team! W team! What a clutch! What a clutch! Finally! Jó, mondjuk basszus, erre meghalok, na mindegy, legalább nyertünk. De szépek vagyunk. Na jó. Hát, nem tudom. Legalább kaptam egy jó tímet. Meg legalább ott a meccs felénél elkezdtem egy kicsit klácsolni, csak aztán megöltek és elvesztettem azt a rohadt jó LMG-t, meg a MT-t. Én azt mondom, hogy én azt mondom, nyomjunk egy duót. Na, kukkolni fogok. Mondjuk a szóló abból a... nem bírok magyarul beszélni. Abból a szempontból könnyebb, hogy egyszer csak egy ember tud... Jó, persze rá tud jönni 2 külön ember, de arra is van esély, hogy egymást kezdik el írtani. Elnézést. Szóval lehet, hogy amúgy a szólónak több értelme van, de nem tudom, kipróbálok még egy dolgot.
Remélem nem crash-el be még egyszer a PS. Nagyon felcsesztem az agyamat. Azon. Jaj, elnézést. Jó van, bagolja már. Na jó. Ebből látszik, hogy nincs aim assist. Na, ez a skin, vagy basszus, miért mondok mindig szint? Operátor. A csapattársam. Azok mindig a tryhard embereknek van. Nem tudom, hogy ő milyen, vagy csak egy 8 éves, akinek megvette a nyuci, de mindegy, meglátjuk. Aha, csak egy kicsit jönnek 600 000, de mindegy. Kérlek valami jó... Jó, lecsendeli. Nem! Miért sniper? Szeretem! W! De sok miért nem bírom felvenni? Nem hiszem, megint van ez a Morse. Nem rossz, de nem is jó. Jó, W megvan a loadout. Na, fönn vannak az emberek. Lehet. Na. Hát az biztos, hogy voltak itt. Valaki itt vagy egy heartbeat szenzort. Legjobb cucc. Jó! Legendary easy. Gas mask. Na, ez most jól kezdődik. Ez mi? Ah. Actually looking good eddig. És hol van ez? Basszus, ez kettő. Basszus. I'm scared. Szedlő ez egy sniperrel? Ajjaj. Nagyon fudás. Ah, I'm dead. I'm actually dead. Ezt a trükköt figyeld. Basszus, mit csinálok? Mit csinálok? Úgy öltél meg! De, Istenem! Ezért lenne jó, hogyha valaki lenne vele, akivel tudnék beszélni. Szabad! Honnan szerezek most már így lootot? Csak e körül forog a Warzone, hogy meghalsz és hogy szerez aztán lootot. Most komolyan. Basszus, van egy pisztoly, most tudom milyen pisztoly ez. 9... Basszus! Most visszajövök oda, ahol megöltek. Ott is a csávó. Miért nincs itt egy fegyver a földön? Bip bip. Oh, I'm dead. GG's. Kérlek, mondd, és fél most visszamegyek és megölök mindenkit. Imagine. Jó, még shieldem sincs, tesó. És egy kurva shotgunt kapok. De szeretem. Jó! Ez már jó.
Megyek. Ez kell nekem. Jó. Ez epic volt? Igen. Próbáljuk meg, az is jött. Na, itt már nem rossz, shotgun és SMG az jó. Basszus, hogy drop shuttle! Drop shuttle-os! Tesó, belém lő 3-szor és utoljára talál el. Nem vettem észre, hogy drop shuttle-t a csávó. Basszus! Nem baj, megpróbáljuk újra. Hol van az a... Are you Silver? Oda megyek. Szerzek valami szarlútot megint, és aztán megint kinyírnak. Bet! Bet, hogy nincs itt semmi, az a bet. Marksman rifle, és shotgun. Így jó. Basszus, az nem egy jajt. Vagy, ez egy ja, nem, ez nem egy shotgun. Am I cooked? Am I stupid? Na jó, watch this. Visszatértem a barátaimhoz. Na végre felvehetem. Nem tudom mitől számol. Hogy jönnek el ezek a töltények? És csak azt mondom, hogy you. Kéne valami jobb secondary. Le kéne menni. Túl risky. De itt meg fönt nincs semmi. Gyorsan. Küldetsen. Go back. Szóval már nincsenek is itt a barátaim. Akik zsinórba megöltek 2-szer. Vagy 3-szor? Nem, csak 2-szer. Nincsenek itt. Mondjuk bárhonnan előbukkanhat bárki, úgyhogy ez nyitva tartom a szomon. Nem tudom, hogy ez a csávó milyen taktikákat alkalmaz, mert még az elején mondtam, hogy ilyen skinek, az operátorokat a tryhardok használnak. Hát, ez a csávó biztos nem az. Basszus. Aha. Ezt nem szeretem. És de honnan lő? Ja, megvan. Jó, inkább leújjuk francba. I'm dead. És kéne melon, bár nincs shield. Nagyon kéne egy kis melon. Adjál már melont. Hogy kell azt kérni? Fingom sincs, jó. És nagyon kéne melon. Melon. Fincs. Melon! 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 Bro bejelölte. Tesó. Ezt a bitch! Meg! Tényleg elfelejtettem. 2 hullámba jön, elfelejtettem. Gyerünk, most én. És add a melonodat. Ja nem, mert neki is kell most. Thanks, press to say thanks. És ez háború, nem köszöngetek dolgokat. Thanks. Ez kék, az jobb, rare, Fortnite. Mi?
Na végre! Ajjaj, ez ami... Ez mi volt? Várj, felhilleli magát és egyből kilom újra. Basszus, reload, gyere, szóló. Ó, basszus. Ah, basszus! Tesó, mit csinálsz? Ó, nem hibáztatom, brót. Hát csak hogyha elvesztjük, úgy már hibáztatom. Ah. Na jó, tudom mi kell ide. Vissza kell váltani a másik operátorra. Sokkal több confidence-t ad. Pedig az piros, látszok a sötétbe, de mindegy. Ez meg full fekete. De mindegy. Figyelj, berakom a másik operátort. Egyből megnyerem. Mit csinálok ki a operátorok? Szóval... Pusti Muze. Bex. És mi ez a... Jó. Na, szóval... Meg alapból a... Ő bundle-jébe voltak ezek a... Vébe volt? Igen. Az ő bundle-jébe voltak ezek a fegyverek. Úgyhogy a saját fegyvereivel fogok szétlőni mindenkit és megnyerni. Tudod mit? Megyek szólót. Elegem van a csapattársakból. Én. Mostantól Lone Wolf leszek. Lonely Wolf. No! I'm gonna cook the whole lobby. Watch this. Listen closely. Nem tudom mit mondjak, mindegy. És már itt kukolni. Bum. Oké, erről nem beszélünk. Ez, itt most csak felmelegítettem a sütőt, még nem kezdtem el kukolni. Igen, szóval, na, most kezdek el kukkolni, ha egyáltalán leérek, mire ez nincs. Most nem így. Jó, mindegy, ezt megoltam. Tegyük fel. Na jó, watch this. Azaz, nincs csapattárs. Ezt már szeretem. Basszus, mindenki oda fog szállni. Nem baj, kemények. És oda száll. Az ajtót! Ó, basszus. Ilyen nincs, kapok egy RPG-t. Na, ezt már szoktam. Na, tényleg megölök valakit RPG-t.
Basszus! Na. Jaj, de menő! Júj! Én most nagyon-nagyon reszketek. Júj. Most nagyon... És átdom a világ másik oldalára. Ezt már szeretem ebben a játékban. Na most nem megyek vissza, mert mindenben lesz. Elmegyek. És életemben nem szálltam be. Ó, vissza sok van. Tetően egy ember. Ezt már szeretem. Ezt már szeretem. Hallani. Jó. Az nem baj, hogy... Az nem baj, hogy nem... Az nem baj, hogy meghaltam, de hogy nem hiteltem. Meg persze ő nem dropshotol. Nádom. Mindig a rossz emberről gondolok rossz dolog. Az, hogy sor sétál egy ember, az is szét fogja lőni. Nem, a sniper. Imádom. Édeső. Better than a sniper. Jó, mindegy, hogy. Ó, Striker! Legendary, ezt már szeretem. What the fuck? Mit presszeltem én meg? Még szírke. Fel kéne menni. Magasabbra. Csak mivel még életemben nem voltam itt, nem tudom, hogy hol a lépcső. Jó. Akkor riszkelek, kimegyek. I'm taking risk. Majdnem lástam. Kell akarnom a pofámat. Jaj, de jó. Ha nem állok meg! Ha nem állok meg azért a gas maskért, még élek. Ó, basszus! És fél most megint kilők, mert tudja, hogy vissza fog menni a lootért, és igaza van. Basszus, mi van nálam? Ne. Az. Jó. Felvettem az izét? Nem vettem fel, de szeretem. Jó húzás. Jó, not bad loot, shotgun, meg egy striker. Jó, van örülnék. Na, mindig. Nem nyavajgok. Jó, mondjuk egy ilyet belootom. Egy melon. Hát kell menni oda. Mondjuk nincs távolra lövő fegyverem. Nem tudom. Inkább. Ez a csávokám honnan snipernek? Nem tudom, hogy onnan, csak... Így. És hogy lehet felvenni ennek a... Ja, itt.
Ó, dehogy! Nice luck. That was easy. Ja. Húzzunk fel a tetőre. Hát nem olyan jó ötlet. Bárki kilényne. Főleg az a csáv. I'm taking risk. Aha. Baszmuk meg. Én is megmondolok inkább. Ó, mi? Ennek milyen fegyvere van? Na, én nem néztem meg. Milyen fegyver? Mennyit sebzett az? Jézusom! Jó, szuper. Jézusom, Szabolcs, mekkorát írtál? Már meghalok elolvasni. Mi? És kapok egy ilyen pisztolyt? Ezzel hogy éljek túl? Valaki mondja már meg. Na, hol az a csávó? Van hozzá egy-két szavam. Jaj, give me that shit back. I'm scared. Nem fájok ide. I'm dead. Hogy fordulok el mindig az ellenkező irányba? I'm good. I'm absolutely good. Tesó, már van rajtam krászt. És itt is van valaki, ha jól hallom. Egy kis nyugalmat szeretnék csak érni. Sőt, Fire szél, basszus most. Mert nincs közel. Ezzel klácsoltam egy olyan meccset még régen. Na jó. Le kéne menni egyen lejjebb. Ne! Nem hiszem el. Nem akar ez nagyon összejönni. Nem hiszem el, tesó. Tesó, mindent kapok. Shotgun töltény, sniper töltény, shield. Oh! Nice. Elna. I'm cooked. Guys, I'm cooked. És már nem lehet visszajönni se. Nem meg fogok halni. Ó, basszus. És annyira utálom ezt a sá... Azt a kur... Ja, akkor rosszul hittem. Nice. Eat melon, just eat melon. Jó, ezt a csávókámat eléggé kinyírtam. Give me that shit. And ennyi. Aj, ne! Só, de miért? Nem múvoljál már, Gez! Húzás fel, ha lesz itt valaki, megőrülök. Jó, nice. Halljak. Nem vagyok benne a körben, most jövök rá. Só, ez nagyon nem jó. Ez nagyon nem jó. Nagyon nem jó. Ott volt valaki, ha jól láttam. Nincs. I'm absolutely cooked.
Ó, basszus. Az mi volt? Ah, azt hittem gázmaszk. Tesó, nincs gáz... Ó. Tesó, nagyon kéne egy gázmaszk. Miért beszélek magyarul? Jaj, jaj, tényleg. Nem tudom, hol van az a csáv, aki csúszkálgat. Basszony, nem lehet oda felmenni. Gyerekek, húgyoznom kell. Ez nagyon nem jó. Ha? Mennyien élnek még? Tesó, 4-en élnek. Ezt itt talán le tudom klatcsolni. Gázmaszk nélkül. Nagyon kevés esély van rá. Főleg, ha itt ki kell ugranom. Ott volt valami. Vagy nem? I'm dead! I'm dead! De milyen fegyverei vannak ezeknek az embereknek? De most komolyan? Szét van moderálva mindegy. Na, elolvasom, mit írtál. Ez komoly. Pedig azt hittem. Meg lehet. Úgy jó meccs volt. Jobb a szóló, mint a triós, meg a squad, meg a duo. Sokkal. Kéne csinálnom egy ROM 9-es, vagy RAM 9-es loadoutot, mert csoda szép. Nagyon jó. Nagyon jó kis fegyver. Csak szerintem nincs nekem felállokkolva. Ja. Szerintem nekem még nincs. Mindegy, most megnézem. Kéne... Ja. És... várj. RAM 9. És a secondary meg... RPG. Nem tudom. Ja, de basszus, én újat kezdtem. Ó, mindegy. Nem érdekel. Majd ezután megpróbálom. Most itt megnézem a majd. Szóval megint be van bagolva. Miért volt ilyen a hangom? Most már szeretnék nyerni egy szólót is. Most már eddig egy szóló. Halljalak már! Nem tudom basszus. Megvettem ezeket a fegyvereket, meg ezt a operátort, és nem tudom mi van, de nagyon keveset sebeznek. Hogyha következőleg kilépek és megcsinálom a RAM 9-os loadoutot, mert egyáltalán megnézem, hogy megvan-e, akkor megnézem, hogy ezek mennyit sebeznek. Még már annyira rég játszottam, hogy meg lehet nézni. Nem tudom. Meg lehet nézni, hogy mennyit sebeznek. Mert amúgy nem emlékszem. Én mondjuk nem, mintha annyira rég játszottam volna, de azért eléggé. Mondom, mi lesz. Leszállok. Megölnek. Aztán leszállok máshova. Nem leszállok ugyanoda. Megölök egy embert. Aztán megölnek. És aztán feladom. Hát te
Ráadásul nem fog sokáig tartani, az a megölnek. De... Én megmondtam, leszállok, megölnek. Mondom, átdob a másik oldalra. Your squad is marked. És your squad. Miért van ilyen hang? Ja, mert beleszálltam a szirénába, de most. Miért ilyen hangos? Azért nem volt még a sziréna. Oké. Ez mi? Ez milyen fegyver? Ez egy 762. És ez szét van moderálva. Ez brutálisan. Jó, hát ez is. Basszus. Milyen enemy soldier incoming, hagyjál már. Basszus, tényleg jön valaki. Valahogy egy ilyen... És mász már fel. Nice, go! Falatozok ebből. Ajjajjaj, hát nem sokáig. De nem lő! De... Basszus, bevágol a fegyverem. És... Bármint a... Nem értek semmit. Bevágol a fegyverem, ami alapból a loadoutomban van. És nem lőnek a fegyverekről. Mindig túl gyorsan nyomom meg a lövést. Úgy értem, hogy felveszem és egyből nyomom, és amelyik nem érzékeli. Hogy nincs itt egy fegyver. Ráadásul egy legendás. És még egy legendás. Várja már. Nem jó. Nem jó. Ja, ezért nem jó. Ezért nem jó! Mert tudják, hogy hol vagyok. De azt nem értem, hogy... Én miért nem tudom, hogy ez mikor? Értem, hogy miért nem tudom, csak... Ilyen nincs. Milyen lassan töltesz? Jézusom! -20-szal esetleg nem tudtál volna? Az jobban tetszett volna. Ne!
Belementem a baszorba. I'm dead. I'm actually dead. Jó, működik, szuper. Jó, 27-en élnek még. Azaz 4 meg 4 az 8. Remélem mindenki érti az észjárás. Valaki komolyan kvadozik? Tesó, az az ember az wild. Az nem fél. Ő farkasok között nevelkedett. Oda megyünk róla az a csávóba. És kinyírjuk a francba. Hol van? Ó, basszátok meg! Most nincs shieldem, de szeretem. Gang bang! Ennek csak ennyi a neve. Ennek ez a becsületes neve. De tényleg. És nem akarok ide leszállni, mert akkor fel kell majd mászni. Nehezebb. És leszállok, és megölnek. Ennyi shield van itt, Jézusom. Give me that shit, give me that shit, that shit too. I need this shit. Mondom, tolj már melont! De van egy jó fegyverem. Lefagy, szerencsére, ha megnézitek. Na. Meg kéne már... Basszus! Hol van egy buy station? Bassz meg! Muszáj elmennem érte. Meg kell kockáztatni. És Mi a franc? Hogy lát? És hagyjál már! Biztos, hogy nem. Wallhack. És no joke. Hagyjál. Wallhack. Sajnálom, csávok. Én ezt már nem szeretem. Ez az, amit én már nem szeretem. És meg marhára kéne egy gas mask, azért is kéne az a buy station. Csak ott van basszus, az a aimbotos. F nyaló. A basszus, itt volt végig egy. Ugye te most csak szívatsz. Hol van? Basszus, van itt valaki. Ja, 20-as. Ajaj. Ha? Szemem. Die. Nem! Basszus! Fej. Milyen endgame? Még 17-en élnek és már elkapcsolják a piac. Endgame. Tesó, milyen endgame? Hagyjál már. Mennyi pénzem van? Felveszek egy fegyvert. Ez mi? Ez mi? Give me that shit. Azt kérem. Azt még meg lehet csinálni. Könnyen. De... nem valószínű, hogy sikerül. Főleg úgy
Vagy ez egy ajtó volt, vagy egy... Sniper. Látom is, hogy honnan. Megőrülök. Én esküszöm, megőrülök. Azt a kevés... És itt van valaki. Azt a kevés shieldát is elveszi, basszus, ami van. Hát ez kész. Basszus, hát... Ez a csávó konkrétan kitalálta, hogy hogy fogok jönni. Berakja az ajtóba a Claymore-t. Nem Claymore volt, de mindegy. Nézem. Who the fuck cares? Tesó, ez mi? Miért küldöd ezt be? Na jó. Na, hadd nézzem meg én azt a... mindegy, majd megnézem holnap. És meg megyek egyet. Get recrolled. Shut the fuck up. Jó, Lastot megyek. Last van meccs. Ameddig töltődik, addig azért még megnézem. Szóval az egy szerintem a Assault Rifle. RAM 7. Akkor az lesz viszont. Szerint Assault Rifle. Az kemény. Jó. Akkor gondolom SMG. RAM 9. No, beállítom. Na, complete 5 daily chances to unlock RAM 9. Ez is komoly. Mik a daily challenge-ek? Wing Gulagor. Jó, hát az itt nincs. Get out of Assault Rifle. Get out of vagy two operator kills itt valami. Hát azt szerintem holnapra hagyom ezeket a challenge-eket. Még az is lehet holnapra én búzok. Szerintem eltörtem a kis ujjam. De no joke, nagyon fura alakja van. Kiáll belőle valami pú. Tehát, hogy így komolyan. Jó. Venommá változik. Na, last game, ezt meg kell nyerni. Ezt egy W nyeréssel kell meg. Mi? Befejezni. I'm logged in. I'm logged in. Na, megyek a helyemre. Jó, lehet, hogy meg fognak ölni egyből. De újra élet. És megpróbáljuk újra. És nem nyugszunk, míg meg nem nyerjük. Motivációs. Mit csinálok? Hát itt nem úgy. Jó. Aha. Jó. Szóval, ez is azért nem ért. Mert
Tűzszagadt a kis macska. Ajaj. Meg kell menni azért. Ajaj. Na jó, gyerünk. Only once. YOLO, YOLO, YOLO. Oké, jó fegyvert kaptunk. Gimme that too. Mi a fasz ez? Grenade launcher. Jó lezárás lesz. Ó, basszus! Jó van! Hogy sikerül mindig a legjobb... Mi? Mi? Miért? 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 Miért vesztettem? Hogy nem addig életsz újra, amíg van az újraéledés, hanem egy bizonyos számon belül. Jó tudni. Na, mondom, régen játszottam. Viszont szerintem én akkor itt most elköszönök. Ja, hát köszönöm mindenkinek. Csá.